Nem csoda, ha újra élek. Nem csoda, ha újra élek, mert hisz újra láttam őt. Visszaszállt belém a lélek, eszmélek, mint azelőtt. előtt. Kíns reménység kebelemben, újra fákját gyújtanak, és e fényjel leteremben kergetőznek, játszanak. Tudnék most csak azt szeretném, mi volt -e találkozás, csak az öntünő Dik elmém, véletlen vagy számítás? Ó, egy jányka oly rejtélyes, szíve oly mély folyam, hogy szemem bármilyen éles, néz beléje hasztalan. Rejté vagy te, jányka nékem, s állsz megfelejthetetlenül, kárhozatom, üdvösségem, egyik a kettő közül. Ó, de melyik? törhetetlen, ránc körül, emetitok, volna már egy sorsom innen, és nem szabadulhatok. Bonski ki lányka e homlokot, mert én addig el nem hagylak, míg le nem hull fátyolod. Jaj, de kell, kell mennem bárha, bizonytalanság kísér, úra sors, hajlok szavára, ő parancsol, és nem kér. Elmegyek, de nem örökre. Majd, ha friss virágokat, hint a tavasz fürteidre, dalnokod le meglátogat. Én leszek az első fecske, mely ti hozzátok röpül, s minden reggel, minden este cseveg ablakot körül. Le a kertbe, a mezőre, együtt rájárunk, ugyebár, s nézzük, jányka a föld vére, a patag mi pezsgve jár. Nézzük majd a sok virágot, amint nyílnak kejheik, s ha ezeket nyílni látod, szíved Isten megnyílik. Nagy Károly, 1846. október 22-23.